Sziasztok! Itt nálunk a fűtés is klímákkal van megoldva a házban, de tudom, hogy az emberek többsége a klímákat inkább csak hűtésre szokta használni, viszont mivel eljött a június, ennek itt van az ideje, ezért úgy gondoltam, hogy érdemes beszélni erről a témáról. Ebben a videóban az ilyen beszerelt külső és beltéri egységgel rendelkező split klímákról, és az ilyen beszerelést nem igénylő mobil klímákról lesz szó, leginkább arról, hogy ezek között milyen különbségek vannak, mind a kettő típusnak megvannak a maga előnyei és hátrányai a másikhoz képest. Ebben a videóban mindezeket elmesélem nektek, és a végére így el tudod majd dönteni, hogy a számodra, a te élethelyzetedben, vagy arra, amire te használni akarod, melyik típus az ideális. Hogyha érdekel a téma, tarts velem ma is! Kezdjük először a split klímával. Alapvetően a két klímatípus között, a mobil és a beépített split között az alapvető különbség az, hogy ezeknek van egy beltéri egysége, ezt hívjuk splitnek, ahol tulajdonképpen a beltéri levegőt keringteti és hűti le, és van egy kültéri egysége is, ami pedig arra szolgál, hogy egyrészt ez tartalmazza a kompresszort, ami a leghangosabb része az egésznek, másrészt pedig azáltal, hogy van külön egy kültéri egység, a hűtés során keletkező meleg levegőt, azt nem bentről kell kijuttatnunk, hanem az eleve itt a kültéri egységben keletkezik, és így tulajdonképpen a benti helység lehűtésé által keletkező meleg, az bent semmilyen problémát nem jelent, mert itt kint keletkezik, és itt kint ebből a kültéri egységből egyből távozik is, és hát ebből a két egységből álló felépítési módból következik a split klímáknak az első, és szerintem a legnagyobb előnye az, hogy egyrészt halkabbak, hiszen maga a kompresszor tartalmazó egység az kint van, külön van a beltéri résztől, másrészt pedig, hogy a beltéri levegő lehűtése során keletkező meleg levegőt, azt nem kell külön valamilyen módon kijuttatnunk a házból, hanem egyből kint keletkezik, és így tulajdonképpen ez sokkal nagyobb hatásfokkal tud működni, mint a mobil klíma. Ugyanis az ilyen mobil klímák azok egyben tartalmaznak mindent, nincsen külön kültéri és beltéri egységük, hanem magában ebben a kis hordozható, ez például ilyen kerekeken gurítható és így könnyen mozgatható egység, ebben van benne minden, a hőcserélő, a kompresszor, meg mindenféle berendezés, meg maga a ventilátor is, nyilván az egyébként a levegőt fújó rész, az a split klímának a beltéri egységében is bent található. Viszont hát ugye ebből, hogy ez mindent egyben, egy egységben tartalmaz, az következik, hogy maga a kompresszor is ugye bent van, tehát amikor ez a hűtést végzés ahhoz járatja a kompresszorát, az nem kint a kültéri egységben berreg, hanem itt bent a szobában. Ezt mindjárt megmutatom, hogy milyen hangos, nem nagyon vészes, de hát azért hallhatóan hangosabb, mint a split klímának a beltéri egysége. Na, akkor hát ugye elkezdett fújni, egyből elég erősen fúj, és akkor a mód gombbal itt a tetején átállítjuk hűtésre, és mindjárt bekapcsol a kompresszor, a hőmérsékletet levesszük hűvösebbre, mint ami ittben van, és most beindult. Hát nem tudom, mennyire hallod, nem vészes, de azért hallatszik, hogy berreg. Mindjárt megmutatom a splitet is, hát azért ez így nem vészes a hangja, nem berregős, hanem inkább ilyen surrogós a kompresszor hangja, de hát azért egyértelműen hallatszik, hogy működik a kompresszora. Na és ilyen a split,
Hát valamennyire az, hogy a levegőt mozgatja, a ventilátornak valamennyi hangja itt is van, de a kompresszor viszont itt egyáltalán nem hallatszik, hiszen az kint van a kültéri egységben. A másik különbség pedig, ami szintén abból adódik, hogy ez mindent egyben tartalmaz, hogy ez a hűtés során ugyanúgy meleg levegőt is előállít ahhoz, hogy a beltéri levegőt le tudja hűteni, viszont ennek nem a kültéri egységében, amilyen nincsen, állítódik elő a meleg levegő, hanem itt a készülék belsejében, és azt a készülék hátulján ki kell fújnia, amihez adnak is hozzá gyárilag egy ilyen hosszú, 1,5 méteresre kihúzható 15 centi átmérőjű gégecsövet, ezt viszont valahol ki kell tudni vezetni, például egy résre nyitott ablakon, vagy egy kéménybe belekötve, vagy egy direkt a falon keresztül ennek a számára készített furatba, és hát egyrészt ugye ez azt is eredményezi, hogy ez a cső bent valamennyire melegíteni fog, hiszen miközben megy ki rajta keresztül a meleg levegő, azért ez valamennyi meleget visszasugároz a helyiségbe, de ami még nagyobb probléma, hogy amennyi meleg levegőt ez kifúj ezen a csövön keresztül, annyi levegőnek pótlódnia is kell a beltérbe, tehát valahol jönni fog folyamatosan befelé a kinti meleg levegő, hiszen ez a működése során, a működési elve miatt levegőt fúj ki a beltérből, és az pótlódni kell, és ugyan ez mondjuk 50-60 fokos levegőt fúj ki ezen a csövön, kintről meg mondjuk a legnagyobb nyári melegben is mondjuk 35-37 fok jön csak be, tehát valójában fog tudni hűteni, de azért nyilván a hatásfokát az rontja, hogy amennyi levegőt kifúj, annyi meleg levegőnek be kell jönnie a kültérből, és az nyilván valamennyire folyamatosan melegíti a ház belsejét, miközben dolgozik a gép. A két klímatípus között az is egy lényeges különbség, hogy hát ugye még a mobil klímát azt simán csak úgy odaállítod valahova, ez amit az előbb mutattam, ami nekünk van, ez 20 néhány kiló, tehát igazából cipelni sem olyan nehéz, kis kerekeken gurul, fogod, leteszed ahova szeretnéd, bedugod a konnektorba, a csövön kivezeted a meleg levegőt, és már működtetheted is, ahol csak szeretnéd. Hát ehhez képest ugye a split klíma az fix, tehát azt egy helyre be kell telepítetni, és akkor csak abban a helyiségben lehet használni, hiszen oda van beépítve, és hát ebből következik az is, hogy ugye be kell telepítetni, tehát ezt nem tudod te magad kivenni a dobozból, oda tenni és beüzemelni, hanem ehhez mindenképpen szakember kell, aki ezt beszereli, az elektromos szerelést és a hűtéshez szükséges gázcsöveket átvezeti a falon, az elektromos vezetékeket is a megfelelően beszereli, gázzal feltölti, és tulajdonképpen neked készre szereli, tehát ehhez mindenképpen szakember kell, mindenképpen pénzért, külön díjért lehet telepítetni, és hát ugye ez igazság szerint a split klímának a hátránya, a mobil klímának, ahogy a nevében is van, az mobil, nem kell hozzá szakember, ezért nem kell pénzt költeni a beüzemelésre, és ráadásul mobil, tehát tulajdonképpen nincs helyhez kötve, nincs ahhoz az egy helyiséghez kötve, ahova be van szerelve, hanem szabadon átviheted akármelyik szobába, ahol használni akarod, sőt, mi ezt a mobil klímát egyrészt a legfelső szintnek a alkalmankénti hűtésére szereztük be, ott nincsen külön split klíma, de valójában az évnek néhány hete szokott lenni, amikor annyira meleg van, hogy ott szükség van külön klímázni, erre az időszakra szerintem jó lesz, meg a lakókocsiban az utazásaink során akarjuk majd használni, és ugye ezt csak egy mobil klímával lehet megtenni, tehát így a mobilnak az előnye, hogy mobil, és nem kell ráadásul szereltetni sem, és így a beüzemelés költsége
sem merül fel. Viszont az is igaz, hogy ugyan a split klímát egyszer be kell szereltetni egy szakemberrel, utána viszont nem lesz vele semmi dolgod, csak annyi, hogy a távirányítót benyomod és beállítod, amilyenre akarod, mert hiszen a csövezés a falon keresztül meg van oldva, a hő kivezetése ezeken a csöveken keresztül a kültéri egység felé meg van oldva, neked semmi dolgod onnantól kezdve vele többé. Nekünk ezek a klímák 15 éve be vannak ide szerelve a házba, azóta folyamatosan minden télen csak ezekkel fűtöttünk, tehát ezek szerintem jóval többet voltak használva, mint általában azok a klímák, amiket csak nyaranta hűtésre használnak, és ennek ellenére még mindig jól teszik a dolgokat, semmi problémájuk nincsen, nem lettek csapágyasak, meg ilyesmi, tehát valójában elég sokat bírnak az ilyen klímák, hogyha megfelelő márkát választasz. Szóval a lényeg, hogy ezzel onnantól kezdve, hogy be van szerelve, semmi dolga nincs az embernek. Ellentétben a mobil klímával, amivel viszont ugyan szabadon átviheted egy másik szobába, de hát mindig az embernek dolga is van vele. Ugye az egyik, amit már az előbb említettem, hogy meg kell oldani a hűtés során keletkező meleg levegőnek a kivezetését. Erre, ugye ahogy mondtam már az előbb is, van ez az ilyen kihúzható gégecső, a 1,5 méter hosszúra ez kihúzható, de egyébként ehhez toldó, hosszabbító megoldások is kaphatóak, tehát igazából ezt meg tudod hosszabbítani. Ennek a gépnek például úgy van megoldva, hogy ide a hátuljára kell a megfelelő helyre ezt felpattintani. Van hozzá egy ilyen csatlakozó is, és van hozzá gyárilag egy ilyen, egy ilyen műanyag, nem is tudom mi ennek a neve. A lényeg az, hogy ezt a csatlakozót ide bele lehet pattintani, és magát ezt az ilyen fedőlapot, ezt pedig például egy résnyire nyitott ablakkal oda lehet csukni, és akkor azon ugye a nagy részét a résnek lefedi, és ezen keresztül pedig ugye ki lehet vezetni, vagy ahogy mondtam, valahova bele kell kötni ezt a kivezető csövet egy kéménybe, vagy egy direkt a számára fúrt furatba. Minden esetre tulajdonképpen ezzel bajlódni kell, hogy valamilyen módon megoldjad a kivezetést. Nyilván egyébként egy ilyennel tökéletesen az ablakrészt se lehet lezárni, tehát ott is azért valamennyi meleg fog visszafelé jönni, szóval na, azért ezzel kell szórakozni. Ráadásul a klímaberendezések a hűtési tevékenységük során kondenzvizet is termelnek, tehát a levegő páratartalma benne a hőcserélő radiátoron lecsapódik, és ezért vizet is tulajdonképpen készít a működése során. Ez a beépített split klímáknál szintén nem okoz problémát, hiszen a beltéri egység úgy van megoldva, hogy abból nem tud kifolyni, hanem van egy kivezető cső, ami nekünk itt ebben a kábelcsatornában megy, és ott kint pedig, mindjárt megmutatom, fel van szerelve, ott van a beltéri egység, itt ez a cső végig egy megfelelő méterenként néhány centiméteres lejtéssel van ide felszerelve, és itt a bokor mögött, ide tulajdonképpen a ház melletti kis virágos kert részre ki van vezetve, és egyszerűen a bent keletkező kondenzvíz az eltávozik, és ezzel sincs semmi dolgunk, szerencsére ez sem dugult el az elmúlt 15 évben egyszer sem. Ezzel szemben a mobil klímák esetében a kondenzvíz elvezetéséről külön gondoskodnunk kell. Ez a készülék is olyan, hogy van egy beépített víztartálya, amiben ő tudja egy darabig gyűjteni a kondenzvizet, amikor azonban az megtelik, akkor ő leáll, érzékeli, hogy tele van a tartály, és olyankor itt alul van egy gumidugóval lezárt kis cső, ott ki lehet egy tálba vagy valamibe engedni, vagy azt is meg lehet oldani, hogy itt fönt is van egy ilyen gumidugó, azt eltávolítva ide a gyárilag hozzá adott ilyen műanyag csövet ráhúzva valami fajta vödörbe vagy valamibe folyamatosan gyűjtjük a felgyűlő kondenzvizet, azonban
mindenképpen erre oda kell figyelni, és ezzel foglalkozni kell, hogy időnként vagy a beépített tartályát, vagy a mellé rakott vödröt, vagy valamit üríteni kell, hogy a gyűlölő kondenzvíz ne okozzon problémát, szóval ennyivel is több macera van vele. Az is egy lényeges különbség a két klímaberendezés típus között, hogy a beépített split klímák nem foglalnak helyet a lakásból, hiszen ott fönt a plafon közelében fel van szerelve a beltéri egység, de valójában ezen kívül a lakásból, a hasznos alapterületből semmilyen módon nem vesz el, míg egy ilyen mobil klíma viszont ugye ide a padlóra van állítva, ugyan ez egy kifejezetten kicsi készülék, 28x30 cm csak az alapterülete és 70 cm magas, tehát valójában nem nagy, de hát mégiscsak ide a padlóra állítva helyet foglal el a lakásból, főleg, hogyha még azt is figyelembe veszed, hogy ugye a hátuljára csatlakoztatott csövét azt ki kell valahol vezetni, az a cső is útba lesz, és akkor lehet, hogy az egész gépet kicsit kerülgetni kell a lakásban. Tehát azért ez tulajdonképpen helyet foglal el a lakásból, ez különösen mondjuk egy kis garzonlakás esetében már fájó lehet, hogy elveszítesz egy négyzetmétert az alapterületedből. Az azonban biztos, hogy vannak olyan helyzetek, amikor egy ilyen beszereltetett klíma nem megoldás, hogyha például mondjuk valaki albérletben lakik, és a tulaj nem járul hozzá, hogy klímát szereltessen be, vagy ugye másnak a lakásában nem akar másnak a lakására áldozni, akkor sem lehetséges ugye egy split klíma, és akkor nem marad más, mint egy mobil egységet üzemeltetni. És ami még szintén a mobil klíma mellett szólhat, az az ára, ugyanis ezek hát jelentősen olcsóbbak, mint egy split klíma, főleg ha annál ugye a beszerelés munkadíját is figyelembe vesszük. Ez például egy olyan kevesebb, mint 100 000 forintba kerülő egység, egy olyan split klíma pedig, ami nálunk fel van szerelve, az egy 3,5 kW-os hűtőteljesítményű egység, az munkadíjjal együtt most már olyan 250-300 000 forint, szóval az árkülönbség is indokolhatja esetenként, hogyha esetleg egy mobil klíma mellett döntesz. Na és akkor a végére egy összefoglalás, hogy szerintem az korábban elhangzottak alapján mikor, melyik lehet az ideális választás. Én azt gondolom, hogy ha van rá megfelelő mennyiségű pénzed, és egy fix helyen akarod használni, akkor mindenképpen jobb választás a split klíma, hiszen halkabb, jobb hatásfokkal működik, nem kell kivezetni se a meleg levegőt, se a kondenzvíz kivezetéssel nem kell szórakozni, nem foglal plusz helyet a lakásból, és jellemzően nagyobb teljesítményű, nagyobb hűtő teljesítményt is tud. Ha azonban valamilyen okból nincs lehetőséged split klímát telepítetni, mert például nincs annyi pénzed, vagy nem a saját lakásodba, vagy olyan kell, amit tudsz használni a lakásban, a nyaralóban, esetleg még a lakókocsiban is, és mindezt egy egységgel akarod megoldani, akkor nyilván a mobil klíma lesz a jó választás, még azzal együtt is, hogy ahogy már ugye mondtam, hát mivel bent van a kompresszor is hangosabb, macerásabb, hiszen ki kell vezetni a meleg levegőt és a kondenzvizet is, és ráadásul a hatásfoka is kisebb, hiszen egyrészt meleg levegőt szív be a lakásba, ahelyett, amit kifúj, másrészt hát ugye ott, ahol kivezeted a meleg levegőt, ott sem biztos, hogy tökéletesen tudsz szigetelni, tehát mindenképpen fog bejutni meleg a kifújt levegő helyére, ebből adódóan hát nem annyira jó hatékonysággal tudnak az ilyenek működni, de cserébe olcsóbb, nem kell fixen beszerelni, szállítható, több helyen is használható. Nyilván mindenkinek magának kell eldöntenie, hogy ezek alapján melyik fajta klíma az, ami az ő helyzetében, az ő felhasználási igényeinek inkább megfelel. Ezzel a készülékkel pedig még a jövőben több videóban is fogtak találkozni. Egyrészt hamarosan konkrétan erről is készítek majd egy bemutató videót, ez egyébként a Vevortól érkezett, és ahogy mondtam, egy bőven 100 000 forint alatt kapható készülék, abból amennyit eddig használtam, teljesen jónak tűnik, szóval lesz erről hamarosan egy külön bemutató videó, meg lesz egy
olyan videó is, amiben megmutatom, hogy a lakókocsiba hogy fogom megpróbálni beépíteni, hogy ott is az utazásaink során is használható legyen. Remélem, hogy ez a mai videó hasznos volt a számotokra, hogyha tetszett, akkor kérek egy lájkot, ezzel segítheted a csatorna működését, hogyha nem vagy még feliratkozva, akkor most érdemes megtenni, meg nyomni egy csengőt, hogy értesítést kapja a következő videókról, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! With my brand new invention, something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights and I'll glow to the extreme. I rock a mic.